összes körút le volt zárva, és menekülés közben beszaladtunk a Dob utcába. És megfordultam, és lelőttek. Szem és az orr közötti. És behatolt a lövedék? Behatolt, igen, és a számpadláson keresztül operálták ki egy 1,5 centis golyót. Szemével mi történt? Megvakultam. Semmit nem lát? Nem. Csonttörés és bordatörés, koponyacsontörés, burok alá betörés, arckoponyatörés, tüdősérülés, 3 koponya törött, ezek gumilövedéktől sérültek. A gumilövedék olyan sérülést tud okozni, hogy a koponyacsont betörik? Ez a feltörés érdekes, általában nem, ha csak nem közvetlen, vagy nagyon közelről következik be ez a sérülés. Milyen közelről kell lőni valakinek a fejére ahhoz, hogy betörjön a Ezt nehéz így megítélni, általában a javasolt távolság 18-20 méter, ezen belül a sérülések nagyobbak. Ennek a torkolatenergiák 100 joule körül van, a bőr átszakadításhoz 70 joule elégséges. Nagy valóséggel, hogy közelebbről kapták, mint a biztonságos távolság. Veszélyes dolog a gumilövedék? A gumilövedéket arra találták, hogy tömegeket oszlassanak, ennek van egy speciális alkalmazási rendje, általában közvetlen közelről nem alkalmazható. Gumilövedékkel jobb oldalról, közvetlen közelről, ami olyan 30-50 centit jelenthet, lőttek belém 2 ilyen gumisörétes töltényt. Ez azt jelenti, hogy egy töltényben 8 ilyen kis, apró gumisörét található. Ebből származóan 13 sérülésem keletkezett, és 3 golyót kellett, abból az egyiket hetekkel később műtéti úton eltávolítani a kezemből. Arra eszméltem, hogy valaki segített felállni, utána éreztem, hogy valami nagyon nem jó, mert nem lett a vér mindenütt, meg bement a golyó, és itt telt meg a tüdőbe. Milyen mélyre ment? Hát a tüdő, igen, azt pontosan nem tudnám megmondani. Van egy 20 centi. Igen. A tüdő megsérült? Igen. A mellhártyáját átszakította? Mellhártya, tüdő, igen, megsérült. Ez életveszélyes? Hát orvosok szerint igen, az volt, nem sok híjam múlt, hogy ilyen fengrős, itt vagyok most. Gumilövedékkel. Aznap este lefekvés előtt szokás szerint egy esti sétára mentem, tudtam, hogy tüntetés van a Ferenciek terén, azt kerültem, és a hídon Erzsébet hídon átsétáltam a Budai híd fölfelé. Ott láttam, hogy ott egy barikád van szintén, így kezdtem visszasétálni az a cél, ahol hazamegyek a Belgrád rakpartra. Már a Pesti híd főpillérnél tartottam, amikor meglepetésemre a budai oldalról több száz rohamrendőr futott át az úton. Megállt a sor, és mikor mellém kerültek, és valahány rendőr, aki mellettem állt ottan, váratlanul nekem támadtak, nem kérdezték, hogy azonosítsam magam, nem kérdezték, hova megyek, nem mondták, hogy menjek el. A büntető törvénykönyv 226. paragrafusa. Az a hivatalos személy, aki eljárása során mást tettleg bántalmaz, vétséget követel, és 2 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő. Teljesen meglepetésként elkezdtek ütni botokkal. Mikor már a 3 sebből vérzett a fejem, a földön feküdtem, úgy agyon rúgtak, hogy 3 bordám eltört, a bokáim mind a 2-t úgy összerúgták, hogy teljesen megdagadtak a karomon, zúzódások voltak. Bilincset raktak rám, úgyhogy valaki ráült a hátamra, az órám leszakadt. Kértem, hogy valaki rakja a zsebembe, erre az óraszíjat a zsebembe rakták, az órát széttiporták, az pulóveremmel együtt elveszett. Rabkocsiba raktak, úgyhogy véreztem. Ott 10-15 percig biztos ott ültem a kocsiba. Nem tudom, hogy kerestek-e más embert, vagy de bevittek a Gyorskocsi utcába. Felrobbant mellettem
valami robbanószer, és leszakította 2 ujjamat. Nem tudok írni, nem tudom a szakmámat csinálni. Felszolgáló voltam, doboltam, meg az volt a hobbim, 15 évet csináltam. Most szembesültem ezzel, hogy ez az egész világ úgy van berendezkedve, hogy abszolút így a kétkezőek világa. Megindultak hirtelen a rendőrök felénk, hát én felszólításra nem emlékszem, hogy volt ilyen. Én elfutottam, és akkor visszanéztem egy pár méter után, és akkor állt a tömeg és a rendőrök között egy vérzőfejű öregember, akihez oda mentem, hogy valami mentőt kerítsek neki, hogy segítsek neki, és mikor odaértem, akkor indultak felénk megint a rendőrök, akkor megint elpróbáltam szaladni, de akkor már nem sikerült, mert kaptam egyet először a hátamra, még egyet, és akkor már földre estem. És onnantól pedig ütötték a fejemet, meg hátra bilincselték a kezemet. A rendőrségi törvény 16. paragrafusának első bekezdése. Nincs helye a kényszerítő eszköz további alkalmazásának, ha az ellenszegülés megtört. 4 helyen össze kellett varni a fejemet, de hát több horzsolás is volt még azon kívül. Őrizetben mennyit töltött? Hát 72 órás őrizetet kaptam, 70 órát, már utolsó 2 órára már kiengedtek. A rendőrök elől menekültünk az Erzsébet hídról ide a Bergárda partra. Itt lebilincseltek minket, előtte körbelőttek minket könyvgázzal, gumilevelékkel, utána letartóztattak minket, bilincsbe vertek, az én táskámat bedobták a Dunába, amiben benne volt minden személyes iratom, pénzem, személyes honmiaim. A büntető törvénykönyv 277. paragrafusának első bekezdése. Aki olyan közokiratot, amely nem vagy nem kizárólag a sajátja, mástól ennek beleegyezése nélkül jogtalanul megszerez, vagy azt megsemmisíti, megrongálja vagy eltitkolja, vétséget követel, és 2 évig terjedő szabadságvesztéssel, közérdekű munkával vagy pénzbüntetéssel büntetendő. Elvették a telefonunkat, fényképezőgépet, amit szétszedtek, hogy megsemmisüljön ellenük minden bizonyíték. A fiúk cipőjét bedobták a Dunába, egy-egy cipőjüket, utána azon szórakoztak, hogy mi másnap hogy fogunk hazajönni, így dolgaink nélkül. Utána lebilincseltek minket, beraktak minket a rendőrkocsiba, bevittek minket 12 órára, és nem telefonálhattunk, nem csináltunk semmit, és másnap kiengedtek minket. Többször is leköptek, közben rugdostak folyamatosan az oldalunkon. Bevittek minket a Gyorskocsi utcába, reggel 9-10 fele engedtek ki, és értem kellett ugye jönni kocsival, mert nem volt rajtam cipő, és elég hideg volt már reggel. Jöttem egy barátomtól, és mentem volna hazafelé. Tehát tüntetésen nem vettem részt, én nem dobáltam, meg elítélem a dobálókat, mert az fölösleges lett volna, mert békés demonstrálás az egy dolog. De én csak hazafelé sétáltam volna, hogy sétáltam volna húzás, mert majdnem rohantam ugye a villamoshoz, és feltett kézzel mentem át a kordon előtt, hogy átmehessek a villamoshoz. A rendőrök elfogtak, és rögtön ilyen műanyag kötözővel megkötözve, mentem a Gyorskocsi utcába. Ott eltöltöttem 3 napot, mire kiengedtek, és olyan vádakkal, ami nem volt igaz. Azzal vádoltak, hogy Rákóczi út 29-nél levettem vakolatot, és eldobtam, a rendőröket dobáltam vele. Utána, amikor kiengedtek, akkor azt mondták, nem a Rákóczi 29, hanem a 26. Hát mind a 2 tulajdonos megkérdeztem, és semmi nem történt, tehát egy karcolás nem hiányzik, semmilyen vakolat az épületre. De hát végül is 72 óráig, 3 napig mindenkit benne lehet tartani, aki erre járt. Azt mondták, hogy miért kell erre járnom.